ugye a szálszakadásnál, a dudornál az lehet az oldalfalon, ugye egy kitüremkedés, ezt már biztos nagyon-nagyon sokan látták, annak nem minden esetben van amúgy fizikális érzete, hogy rázza a kormányt, de lehet, azért tömegváltozás ilyesmi olyankor fellép, tehát mondjuk egy nagyobb sebességnél az a dudor, azért az már megrázhatja, amikor centírozási problémára gyanakszik az ember, hogy egy picit rázza a kormányt, akkor szokott kiderülni, hogy vagy kívül, vagy belül van egy dudor, vagy tényleg rossz a centír. Viszont abban az esetben, hogyha a futófelületen történik meg a szálszakadás, akkor ez így megtekeredik. Ez túlsúlynál szokott előjönni, amikor jól meg van rakva egy C-s gumi, de egy személyautónál is előjöhet egy nyaralás során. Berugózás, kap egy ütést, és maga a szálszerkezet megszakad benne. Nagyon szépen lehet látni, próbáljuk is megkeresni ezt a gumit, amikor ezek a minták egy S alakba így megtekerednek, és egy picit meghuplisodik maga a guminak a felszíne is. Na, akkor van az, mikor már 30-nál úgy jár alattunk az autó, mint egy rossz csónak. Tehát így himbálózik a kocsi alattunk, mintha szét akarna esni. Egy idő után amúgy elhagyja. Annak viszont az a másik, hogy ilyen 120 környékén abba hagyja. Annyira kiegyenlítődik a felület, perdület miatt, hogy nagyon sokszor abba hagyja. Tehát ott arra szoktak panaszkodni az ügyfelek, hogyha ilyen van, hogy 120 fölött semmi, alatta a városba így járunk a kocsiba hatan, hogy ki akar esni a kerék. 120-al mentetek? Hát 130 megengedetten, aha. 100 akadt az első kerék. El tud robbanni. Tehát mivel hogy van benne egy S alak, egy kis dudor, ezekben az esetekben arra nagyon figyelni kell, hogy hosszantartóan ne használjátok, mert hogy ugye nyilván az a felület, ami kifele áll belőle, az jobban fog kopni, tehát míg ez a felület ugye nem, a dudoros felület természetesen jobban kopik, jobban nyomja az aszfalt, fel tud robbanni. Meg hát amúgy se egészséges az autónak, se szétveri a futóművét. Tehát azért a lengőkarokat, ilyeneket azért az megviseli, mikor így oldalirányba vannak lángatva. De nem szokták amúgy, tehát azért nyilván ez egy olyan érzés, amit az emberek gyorsan leszoktak redukálni. Egyből jönnek és mondják, hogy csináljuk meg, úgyhogy az el szokott tűnni viszonylag gyorsan. Az oldalfalas dudor az, amivel, hogyha belül van és nincsen hatásérzés, tehát például hátul nem is érzi az ember, hogy van egy vászonszakadás ugye az oldalfalon, ez általában egy kátyútól vagy egy patkától nagyon szépen, pont nem ennél a C-s keréknél, hanem mondjuk egy ilyen kis peres, kedves kis kontinál. Ez nagyon gyorsan elő tud jönni, nagyon finom, puha az oldalfala, picit alá van fújva mondjuk, mert úgy szereti az ügyfél. Sokan szokták kérni a télit, hogy 2-2-2-re fújjuk, 2-re jobb neki a komfortérzete, egy kátyú, és itt a belső fal már dudorosodik is. Ugye ilyenkor az oldalfal szálak megszakadnak, és magát a belső légnyomást csak a belső légzáró réteg és az oldalsó gumifal fogja tartani, ezért ugye egy sérvszerű tumor lesz, pont úgy, mint az embernél amúgy. Tehát amikor ugye megszakad a hasizom, akkor ugye a bőr tartja ugye a belső dolgokat. Ennél is ugyanez történik, nagyon balesetveszélyes, minimális vágásra, következő még egy ütésre, ez egyből elrobban. Ez inkább a külső oldalon szokott megtörténni, vagy a belső is? Inkább a külsőn, ha így arányosítani szeretném, de a belsőn is elő szokott fordulni. Az az, ami problémásabb, ugye azt azért nem minden esetben látja az ember, főleg a hátsó keréknél ott nem is érzed. Tehát nincs rázás, nincs szitálás, nincs semmi, nagyon-nagyon problémás. Volt olyan, hogy így robbant el kerék, tehát hogy úgy mentünk ki például mobilgumizni egy ügyfélhez, hogy mondta, hogy nem tudja, hogy miért egy nagy pukkanás volt, azonnal félreállt. Lehetett látni, hogy nem egy vágás volt a gumi oldalán, hanem szétnyílt, tehát hogy ott annak volt egy szál szakadása, és egyszerűen elrobbant. Tehát a berugózástól, mindentől, pályán nagy perdülettől, ez már nem bírja ezt a tempót. Kicsit berugózott, és akkor ilyen kijött a szeme, kipukkant, és elrobbant. De amikor kinyomsz egy pattanást. Pontosan, pont ugyanez történik ebben az esetben, igen, csak ugye itt a pattanás tartalma, a levegő, ami pályán föl fog melegedni majd. Szerintem ti ezt szoktátok látni TPMS szenzoroknál, 2.5-re megfújom, szerintem az a 2.7-2.8-ig fel szokott ő kúszni pályán,
azért ez a 2,8, bár egy másodperc alatt elillan a kerékből. De az enyémben 3 bár van. Azért mondom, ő egyből leesik. Tehát ott a kocsi egyből kap egy rántást, ha nem tudod jól kezelni, ne adj úristen, akkor baleset is lehet belőle. Futómű, felni, szalagkorlát. Igen, ezek elő fognak fordulni.